Nincs ilyen, hogy részleges sztrájk. Törvényesen sztrájkolunk. Sztrájk egy bizonyos részét nem végezzük el a munkánknak, de a klasszikus postai tevékenységet továbbra is ellátjuk, értékesítés maradt ki ebből. Ez egy olyan plusz feladatot jelent számunkra, amiért nem kapunk külön fizetést. Mivel hogy ezt meg sem fizetik, tehát ezért külön juttatás a kézbesítőknek vagy az ablaknál ülőknek nem jár. Viszont külön munkaidőt igényel. A kézbesítők azt mondják, a részleges sztrájkot addig folytatják, míg meg nem állapodnak a postával. Érdekünk nekünk is, hogy megállapodjunk, szeretnénk is megállapodni, remélem, hogy az álláspontok közeledni fognak. Valaki, ha nem végez el részfeladatokat, akkor megtagadja a munkáját. Egyszerűen nem engedtek dolgozni. Szerintem Now listen what I say. When will I know that I really can go to the well one small time to decide on when it's killing me? When will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I tevékenység ma már szorosan hozzátartozik a mindennapi munkához. Sajnos sok kézbesítő inkább lekaparja a sorsjegyet, hogy teljesüljön ez az elvárás. Amikor megnéztük a gyakorlatot, akkor abból az látszott, hogy valószínűleg abszolút jó szándékkal a középvezetőink egy része kézbesítők értékesítési tevékenységben való részvételét rosszul értelmezte. Segítették minden munkavállaló számára. Hát rá kell beszélni az ügyfeleket, és a szigorú elvárás, és aki nem tudja teljesíteni, különböző módszereket alkalmaznak. Beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow, privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, and it's so white as snow, running through the field where all my tracks will be concealed, and there's nowhere to go. Dolgozók fenyegetettség alatt vannak, ilyen légkörben nem lehet még a klasszikus postai feladatokat se ellátni. A dolgozók úgymond fellázadtak. De nem sztrájkolnak, megtagadták a munkát. Kijelentettük, hogy az értékesítési sztrájkban részt veszünk, innét kezdve nem engedtek dolgozni. Felülvizsgáltuk a működési gyakorlatot. Nem a sztrájk hatására vizsgáltuk felül, hanem korábban már néhány héttel azelőtt a többi érdekképviselet részéről bizonyíthatóan írásos jelzések érkeztek, hogy tárgyaljunk erről. Mi semmi más nem szeretnénk. Elvégezzük mi az értékesítési tevékenységet, ha mindez önkéntes alapon lenne. Itt valószínűleg valami félreértés lehet. Mi nem is kérhetünk ilyet a kézbesítőinktől, hiszen biztosítást kötni az egy külön szakma. Running through the field where all my tracks will be concealed, and there's no